És akkor nézzük végig, hogy a mai sessionben hogyan teljesítettem a feladatokat, és hát itt ugye a 10-es feladattól kezdődően végeztem el a mai sessionben a feladatokat, a korábbi feladatokat átugrottam, és hát az a jó hírem van, hogy 1, 2, 3, 4, 5 feladatra max pontot kaptam, és itt az egyikre pedig rész sikerek vannak, tehát a rendes vizsgán szerintem a rész sikereket is pontozzák. Na és akkor nézzük, mik voltak ezek a feladatok. Ugye volt egyrészt egy rolling update, és aztán pedig rollback. Aztán a 11-es feladatban volt egy olyan, hogy adatbázis, környezeti adatbázis jelszavak környezeti változókban jelenjenek meg, és ez volt rosszul konfigurálva a secreteknek a hivatkozása, úgyhogy ezt kellett hiba javítani. 12-es feladatban egy új deploymentet kellett létrehozni, beállítani a replika számot, különféle paramétereket, és aztán új image-et kellett beállítani, és akkor ezáltal ugye lesz egy rollout, és a rollout után pedig a végén egy rollback-et kellett végrehajtani. Ez sikerült, akkor 13-as feladat volt az, ahol egy ingress-t kellett létrehoznom, amit sikerült is, de hát van ez az SSL Redirect annotation-nel kell beállítani, és nincs róla dokumentáció, úgyhogy fejből nem tudom, de a többi az sikerült, tehát létrejött az ingress, prefix típus, a root path-ra állítottam, jó helyre mutatott a backend service-ben, backend port működött is, úgyhogy azért ez szerintem így király. Következő feladat az az volt, ahol le volt pauszolva a deployment, és ezt kellett megtalálni. Hát magamtól, vagy hogy mondjam, szóval ezt csak azért tudtam megoldani, mert már emlékeztem, hogy ez volt egyszer a feladat. Nézzük ezt. Itt az volt a feladat, hogy egy pod figyeli a másikat, egy szervizen keresztül, és mivel az rosszul van fölkonfigurálva, ez a szerviz, ezért ez nem működik, ez a figyelés, és hibalogok keletkeznek, és akkor ott kellett kijavítani. Úgyhogy ezek voltak mára. Folytatom majd tovább. Sziasztok!